Vizsgáljunk meg még egy sík felvételezési módot. Legyen ez a sík egy dőlt sík, melyet P pontjával és profil egyenesével veszünk föl. A P pont nem illeszkedik a profil egyenesre. Fölvesszük a rendezési irányt, vagyis hogy a P pont két képét megadjuk. Itt és itt. P pont második képe, P pont első képe, és fölvesszük a profil egyenest a P ponton át nem menő helyzetben, kb. Itt. Szépen rendező irányú egyenest rajzolunk mindkét képen. De ezt tudjuk, hogy ez nem elég, hiszen a profil egyenesen mindig föl kell tüntetni, és azonosítani kell két pontot. Tehát legyen itt egy R pont második képe, itt pedig egy S pont második képe, és dőlt helyzetű a sík, dőlt síknak a profil egyenesei is dőlt helyzetűek, tehát azonos jellegű betűzést kell alkalmazni, RS, RS. Tehát ez lesz az R pont első képe, és mondjuk itt lesz az S pont első képe. Megjelölöm pirossal, hogy ez volt a kezdeti állás, ezek voltak a kiinduló adatok. És erre a síkra kell illeszteni valamennyi nevezetes egyenest, a P ponton keresztül menően, tehát első fővonalat, második fővonalat, első esésvonalat, második esésvonalat, profil egyenest és normálist a P ponton átmenő helyzetben. Próbáljunk meg első fővonalat rajzolni. Első fővonalat elölnézetben meg tudjuk rajzolni, hiszen elölnézetben rendezési irányra merőleges lesz a képe, képsík tengelyje párhuzamos, vízszintes. F1 kétvessző. Most egy kicsit kellemetlen helyzetben vagyunk, mert a P ponton átmegy az F1 egyenes, a P pont első képén is át fog menni az egyenes első képe, és van egyenesünk a síkon, ami nem megy át a P ponton, de ez egy profil egyenes, tehát nehéz lenne úgy dolgozni, hogy megkeressük az F1 egyenes profil egyenessel vett metszéspontját, és ezt a pontot próbáljuk rendezni a felülnézetre, mert a profil egyenesen ez a rendezés közvetlenül nem lehetséges, a speciális elhelyezkedés miatt nehéz a profil egyenessel dolgozni. Meg lehetne próbálni, hogy az oldalnézetet hívjuk segítségül, hogy egy kerülő úton először az oldalnézetre rendeznénk, majd onnan a felülnézetre, vagy felhasználhatnánk a Monge-féle leképezés aránytartó mi volt, tehát, hogy amilyen arányban felosztja ez a metszéspont az RS szakasz elölnézetét, olyan arányban kéne felosztanunk az RS szakasz felülnézetét is. Ráadásul aztán ezt a műveletet, ezt mindegyik pont esetében a további egyenesek felvételekor el kéne végezni. Próbáljunk keresni valami megoldást, hogy ne kelljen ilyen aránytalanul nehéz munkát végeznünk. Senki nem tiltja meg, hogy ne vegyünk föl további egyeneseket a síkon. Tehát például
Megrajzolhatjuk ezen a síkon a PR egyenesét, hiszen ezt a két pontot ismerjük elölnézetben is és felülnézetben is. Ezt az egyenest meg lehetett rajzolni nagyon könnyen. Ez a síkunk egy egyenese. Olyan első fővonalat, ami átmegy az S ponton, nagyon könnyen tudunk rajzolni, hiszen ennek is x1-2 irányú az elölnézete. Bocsánat. Ez legyen egy F1 csillag egyenes, elölnézete, és ezt az F1 csillagot meg tudjuk rajzolni felülnézetben, mert átmegy az S ponton, és van egy metszés pontja a PR pontokon átmenő egyenessel. Tehát ezt az A-val jelölt pontot rendezem az elölnézetről a PR egyenes felülnézetére, és az S ponton meg az A ponton keresztül a felülnézeten is megrajzolhatjuk az F1 csillag egyenesünket. És most vagyunk ott, ahol a legelső síkfelvételezésünk elkezdődött, ahol szerencsésebb hallgatótársaink kezdhették az ő házi feladatukat, hogy van egy P pontunk a síkon, és van egy a P ponton át nem menő első fővonalunk. És így most már akár meg is feledkezhetünk erről az elsőként fölvett profilegyenesről, nincs rá szükségünk a továbbiakban, hanem ugyanúgy folytathatjuk a szerkesztést, mint ahogy a legelső síkfelvételezésben történt. Tehát első fővonalat tudunk a síkra illeszteni, az első elölnézetét már megrajzoltuk, de a felülnézetét is meg tudjuk rajzolni, mert az F1 csillag felülnézetével párhuzamosan fog kinézni. Így. Elkészült az első fővonal, mindkét képe, a P ponton átmenő első fővonal mindkét képe. Ha valakit érdekel, ez a pont, amit először úgy gondoltuk, hogy rendezni kéne az elölnézetről a felülnézetre, hát ez itt van. De nem érdekel most már ez minket, hanem folytatjuk a feladatot az F1 csillag egyenest felhasználva. Tehát, ha második fővonalat kell rajzolnunk, akkor a második fővonal első képét rajzoljuk meg először, hiszen az képsíktengely irányú. P ponton keresztül megy. F2 egyenes első képe. P ponton keresztül megy, és metszi az F1 csillag egyenest egy B pontban. Ezt a B pontot rendezem. Az F1 csillag egyenes elölnézetére, és a P, valamint a B pont elölnézetén keresztül meg lehet rajzolni az F2 egyenes, a második fővonal második képét. Első esésvonalat az első képsíkon kell elkezdeni rajzolni, hiszen az első esésvonal első képe merőleges az első fővonal első képére. És az elölnézetet a P pont, illetve az F1 csillag egyenessel alkotott metszéspont, C pont segítségével tudjuk megrajzolni.
Az első esésvonal második képe is elkészült, tehát az első esésvonalat megrajzoltam teljes egészében. Második esésvonalat a második képsíkon tudom elkezdeni rajzolni, a második fővonal második képére merőlegesen. Ez a második esésvonal második képe. A második esésvonal átmegy a P ponton, és metszi az F1 csillagegyenest a D pontban, és ezt a D pontot kell rendeznünk az F1 csillag első képére. Hogy a P és a D pontokon keresztül, felülnézetükön keresztül meg tudjuk rajzolni a második esésvonal első képét. Kell egy olyan profilegyenes, ami a P ponton megy keresztül, mindkét képe rendezőirányú. Valami különbséget kell tenni az eredeti P-vel jelölt egyenes között, tehát P, második képe, P első képe, és természetesen két pontot kell rajta azonosítani, az egyik a P pont, a másik pedig ez az F1 csillaggal alkotott E meccéspont. És már csak a normális van hátra, amit már megtalálunk az ábrán, csak éppen a betűzését kell elvégezni. A normális első képe merőleges az első fővonal első képére, tehát itt látható. Itt volt egy derékszög, elnézést, ezt az előbb nem jelöltem be. Tehát ez itt nem csak az első esésvonalnak első képe ez a vonal a rajzunkon, hanem a normálisnak is első képe. Továbbá a normális második képe merőleges a második fővonal második képére. Itt is lemaradt az előbb a merőlegességnek a jelzése. Második fővonal második képére már állítottunk már egy merőlegest, ami a második esésvonal második képe volt, ez egyben a normálisnak is második képe. Ennek a síknak is elvégeztük a felvételét, és a síkra tudtuk illeszteni valamennyi nevezetes egyenest a P ponton keresztül. A következőkben azt fogjuk megnézni, hogy hogyan lehet ezeken a síkokon, a felvételezett síkon valamilyen méretével adott síkidomot megszerkeszteni. Tehát a feladat második felével fogunk foglalkozni.